A Semsey Andor Múzeum június 23-ától ismét megnyitotta kapuit a múzeum látogató közönség előtt. Jelenleg két kiállítás látogatható. Az egyik kiállítás a helyi hagyományokat, illetve a névadó Semsey Andor munkásságát mutatja be. A Semsey Andor Múzeum 2020. június 23-ától nyitotta meg újra kapuit. Szeretettel várjuk a látogatókat két kiállítással. Az állandó kiállítással, amely Barmazújváros történetét, hagyományos néprajzi kultúráját és névadónk Semsey Andor munkásságát mutatja be. A múzeum munkatársai a veszélyhelyzet megszüntetését követően is kiemelten figyelnek a higiéniára, és a látogatók védelme érdekében kérik a maszkok, szájat eltakaró kendők viselését. A tökéletes biztonság érdekében a látogatóink számára javasoljuk maszkviselését, vagy kendő, vagy sál viselését, hogy az arcot eltakarva védjék magukat az esetleges fertőződéssel szemben, valamint a földszinten is és az emeleten is kézfertőtlenítő szer kihelyezésével szeretnénk szolgálni látogatóink biztonságát. A nagy teremben a jégkorszak kiállítás található. A kuriózumnak számító kiállítás anyagát a Természettudományi Múzeum bocsátotta rendelkezésre. A kiállítás kedd és vasárnap között, 6 héten keresztül, augusztus 2-áig tekinthető meg városunkban. Egy nagyon különleges időszaki kiállítást is szeretnénk a látogatónk számára bemutatni, ez pedig a Jégkorszak című időszaki kiállítás, amely a Magyar Természettudományi Múzeumból érkezett idén márciusban, de a vírushelyzet miatt eddig nem volt látogatható. Mától 6 héten keresztül, augusztus 2-áig jöhetnek látogatóink, a kiállítás kedtől vasárnapig látogatható, minden nap reggel 10 órakor nyit, és délután 6 óráig van nyitva. A Jégkorszak című kiállításunk 3 teremben tekinthető meg. Nagyon látványos a kiállítás, állatpreparátumok, állatrekonstrukciók talán a leglátványosabb elemek, de számos digitális kiállítási elem, tévéképernyők, táblázatok, diagramok, magyarázó szövegek segítik, hogy megértsük ezt a korszakot. Számunkra természetes, hogy földünk sarki tájait, a sarkvidékeket összefüggő növénytakaró borítja. A többi területen pedig különböző növényzeti övek vannak, évszakok váltják egymást. Bolygónk életében azonban ez nem mindig volt így, sőt, történetének viszonylag rövid szakaszaira, a jégkorszakokra jellemző ez az éghajlat. A jégkorszak kutatás viszonylag fiatal tudomány. A jégkorszakok szinte mindenhol otthagyták és otthagyják a nyomaikat a föld felszínén és az eltemetődött rétegekben. Igen sok tudományterület kutatja ezeket a nyomokat. Valódi interdisziplinális együttműködés alakult ki, hogy a jégkorszakok működését minél jobban megismerjük. A társadalom tudományok sora, mint a történettudomány, a régészet, de akár az irodalom, képzőművészet, vallástörténet is forrás lehet. A természettudományok köréből a csillagászat, a geológia, különféle területei, ezen kívül a zoológia, a botanika, a fizika és a kémia mind-mind szolgáltat adatokat, hogy ezt az ember számára érdekes korszakot, a jégkorszakot megismerjük. Szeretettel várjuk a kiállításra a természettudományok iránt érdeklődő látogatókat. A teljes áru belépő 600 forint, a kedvezményes belépő 300 forint. A kiállításhoz tálatvezetést tudunk nyújtani, valamint múzeumpedagógiai foglalkozást. A tálatvezetés díja 1000 forint, a múzeumpedagógiai foglalkozás díja 300 forint per fő. Erre két utóbbira előzetes bejelentkezés szükséges. A Semsey kastély telefonszámán, illetve e-mail címén tudnak időpontot igényelni maguknak.